Mit gondoltok arról, hogy mi történne veletek, hogyha egy esti úton, autóval utazva elromlana a műszerfal? Nem világítana, nem látnád, mennyivel mész az autópályán, nem látod, mennyi benzin van az autóba, és mennyi ideig elég. Azt gondolom, hogy egy nagy trauma. Mégis azt látjuk, hogy a cégekben nincsenek ilyen műszerfalak, amik mutatják a cég teljesítményét, így vakon repülnek a cégvezetők. Jagodics Tamás vagyok, a Cégmenedzser Software Kft. Ügyvezetője, és cégünk azon dolgozik, hogy a KKV szektor számára olyan megoldásokat, egy olyan változtatási rendszert tudjunk adni, ami segít abban, hogy a vagrepülést elkerüljük. A rendszerünk 18 modulból áll, vagy befoglalja mindazt a tevékenységet, ami egy KKV szektorban előforduló vállalkozásban. Büszkék vagyunk arra, hogy cégek, akik a Cégmenedzser változtatási rendszerét használták, az elmúlt évben 27%-ot növekedtek, és nem repülnek többé vakon. Ha az autós példánál maradnék, akkor hadd mondjam el, hogy én nem hiszek a 4 évszak gumiban, mert azt mondják, hogy az télen, nyáron jó. Mi azt gondoljuk, hogy se télen, se nyáron, ezért specializálódtunk. A mi ügyfelénk azok a nagykereskedő cégek, akik B2B-ben értékesítenek, vagy azok az egyedi gyártók, akiknek fontos a termelés, a termelékenység, és annak az irányítása és átláthatósága. Ha van olyan ügyfeled, vagy te magad is ilyen vagy, aki szeretne abban részt venni, hogy a saját forgalmát, árbevételét, profitját jelentősen megnöveljük, de legalább 27%-kal, akkor légy szíves, ajánlj minket, a megoldásainkat, és 19 fős csapatommal azon fogunk dolgozni, hogy a legjobb lehetőséget nyújtsuk neki. Én csak azt kérem tőled, hogy amennyiben látsz a mi rendszerünkben fantáziát, akkor egy személyes találkozó alatt beszéljük ezt át, és hogyha ezután is úgy gondolod, hogy érdemes tovább lépnünk, akkor kérem, hogy ajánlj minket. Azonban ez fordított dolog is. Én is csak akkor foglak tudni téged ajánlani, ha elhiszem róla, hogy a terméked a mi célpiacunknak a legmegfelelőbb, szüksége van rá, és valódi profitot hoz. Várom megkeresésedet, ha kell, én is kereslek, találkozzunk, beszéljünk. Jagodics Tamás voltam, Cégmenedzser Software Kft.